közel egy éves hallgatás után visszatérek a YouTube-ra. De előbb elmesélem, hogy mi történt velem 2021-ben. Ezt nézzétek! Az év elején nagyon sok új dologba kezdtem. Edukációs előadásokat tartottam, elindítottam a zöld hírlevelet, sőt, még januárban a zöld tartalmaimmal berobbantam a TikTokra, ahol napi szinten osztok meg mindenféle zöld edukációs tartalmat, környezetvédelem, környezeti katasztrófák, kertészkedés, zöld technológiák, önkéntesi lehetőségek témakörében is. Na meg persze, sokat beszélek ott is a másfél év alatt terepélyesen nőtt szakállamról is. Február végén bejelentettem, hogy az előző év végén 2020 decemberében leköszöntem és abba hagytam a civilkedést. Természetesen a kilépésemmel a Alapítvány nem szűnik meg, a többiek folytatják a megkezdett munkát. És én közben új vizekre evezek. Ennek ellenére még ma is sokan azt hiszik, hogy civilkedem. De rá egy hónapra, márciusban, szakmai vonalon kaptam egy nagyszerű lehetőséget a Klímapolitikai Intézetnél, ahol azóta is környezetvédelemmel, klímaváltozással foglalkozom. Emellett az év során rendszeresen kaptam megtisztelő felkéréseket környezetvédelmi előadások megtartására, melyeket nagy örömmel teljesítettem is. Az egyik kedvenc előadásom mind közül, ahol több mint 300 fiatalnak adhattam elő Jászberényben, igazán megtisztelő volt, és ha ez a pár képkocka nem lett volna elég meggyőző, akkor ezt hallgassátok meg. 2, 3. Nélküled nem sikerülhet! Képzeljétek el, hogy ma Jászberényben több mint 300 embernek tartottam előadást arról, hogy mit tehetünk a klímaváltozás hatásai ellen. És a végén ezt üzenték nektek. Hallgassátok! Nélküled nem sikerülhet! Ők már tudják, és ti? Írjátok meg nekem kommentben. Teszem hozzá, hogy minden előadásom minden percét élveztem. Persze csak jó értelemben. Mindezek mellett több tucat televíziós és rádiós interjút adtam. Ha hiszitek vagy sem, az előző év során szabadidőm jó részét a kertben töltöttem, ahol kertészkedtem, és az év végén befejeztem a kertészkedést. Tudjátok kiről legjobban a kerti szezon végének? Hát Bundi! Ilyenkor kinyílik számára egy új világ, amikor kinyitom neki a kertem kapuját, és övé lesz a kertem, ahol futkározhat, szimatolhat és boldogan játszhat. Szevasz Bundi! De a mostani alkalom azért is különleges, mert itt örökre befejeztem a kertészkedést. Jó szórakozást kívánok a kerthez, Bundi, ő már a tied. Majd elköltöztem onnan, ahol 24 évet éltem. Viszont 2022-ben új év, új célok, új videók itt a Szevenyi Péter YouTube csatornámon. Ahol a téma a környezetvédelem, a klímaváltozás mellett egy új, magasztos kerti projekt lesz. Be fogom mutatni lépésről lépésre, hogyan lehellek életet új kertembe. Na persze, akit érdekel, annak meg lesznek szakállápolással foglalkozó tartalmaim is. Plusz, aki nem tudná, elindult itt a YouTube-on a Szevenyi Péter Shorts csatornám, ahova a TikTok videóimat töltöm fel. De ha még több tartalommal vágysz, gyere inkább TikTokra és kövess be ott is. Ahol sok jó fej embernek készítem az oktató, szemléletformáló és azt mondják vicces videóimat. Ennek ellenére a legjobb TikTok videóimat erre a csatornámra is feltöltöm nektek! Hamarosan több egyedi videóval, első körben kertészeti témákkal jelentkezem, bízom benne tetszeni fog nektek is, de írjátok meg kommentben, mire lennétek kíváncsiak. De addig is ne feledjétek, nélkületek nem sikerülhet. De ha gondoljátok, a Patreon oldalamon keresztül támogathatjátok a munkásságomat. Ha szeretnél segíteni nekem, hogy minél több szemléletformáló cikket és zöld videótartalmat készítsek, akkor támogass engem a Szevenyi Péter Patreon oldalamon keresztül, link a videó leírásában, és köszönöm! Ja, majdnem elfelejtettem. Iratkozzatok fel, lájkoljátok a videókat, kommenteljetek. A megosztásokat külön köszönöm. Sziasztok!
Ajánlom figyelmetekbe a személyes blogomat, ahol környezetvédelemmel, kertészkedéssel, hulladék újrahasznosítással foglalkozom, és szinte minden nap új tartalommal jelentkezem. Továbbá vállalom iskolák, közintézmények, cégek részére környezetvédelemmel kapcsolatos interaktív előadások megtartását, akár online is. Pár téma címszavakban: hulladékmentesség, cégiződítés, zöld marketing, edukációs kampányok és programok szervezése. További részletek a peterszelenyi.com-on és a videó leírásában.